Hello, hello! Szép jó estét kívánok mindenkinek! Hogy vagyunk? Mi a helyzet? Mindenkivel rendben van minden is? Már is egy pár pillanat és lesz kép. Igen. Dungeons 4! Hú! Let's go! Let's go! Ma játékunk ez lenne egyébként. Ez már régebben. Viszont bárki megy el. Jaj! Jaj! Ez már régebben felkeltette az érdeklődésemet, és Game Pass-os lett. Azóta gondoltam kipróbálni, aztán most így gondoltam, hogy legyen már. The last stand. Tanya set about destroying the last remaining heroes. Amongst others, her stepbrother Tristan. Tristan. Ha menjen normálon. Once upon a time, long, long ago in, hell, well, you know the rest, the absolute evil had, in the fabulous predecessor to this game, taken over the entire overworld with its creatures. Now it spent its time on debauched parties and... Wait a minute. The entire overworld? No! One small village of indomitable heroes still held out against the invaders. The unamused evil was beside itself with rage. But all this was about to change once and for all, because the remote-controlling evil sent its most vicious general into the field, the Dark Elf Talia. Aha. Érdekes. Igen. Talia, also known from the fabulous predecessor, came back from her vacation in a thoroughly good mood. Before that, she had defeated her foster father, the paladin Thanos. This fact is important to note. Thanos. Az jó. Az jó. For this last remaining village of heroes was protected by none other than Tristan, foster son of Thanos and Talia's stepbrother. Aha. This proud warrior in shining, his handsome heroic chest accentuating armor, was the last glimmer of hope for the forces of good. Érdekes. Talia, who had fully embraced the dark side, couldn't wait to really kick her stepbrother's ass. And so our story begins. Értem. Szét kell rúgni a... Mosta a tesónknak a seggét. Érdekes. Érdekes, hogy meg kell valljam. Érdekes lesz ez. Jó. This seemed to be the perfect time for Tristan to make his appearance, the last mighty hero of the good races. My brothers! In your eyes I see the same fear that would lead me to despair. The day may come when the courage of true heroes is extinguished, when we abandon our companions and all bonds of friendship are broken. But that day is still far off. Stand fast! Heroes of the West! And with those familiar sounding words, Tristan charged into battle to the cheers of his men. The heroes of good had managed to capture some of the evil creatures. Nevertheless, it was more than questionable whether a few minor victories and a brilliant speech could do anything against the absolute evil's armies. Értem. A storm of darkness and gloom descended, heralding the arrival of Talia, the absolute evil's general. This entrance not only panicked the defenders of good, but also seemed to strengthen the creatures of evil. Hey, I'm back! Time to kick a little hero butt. Forward, creatures! Show me what you can do! Punch 'em smack dab in the mouth! Smash 'em in the face! Oh, and just as a precaution, get me my handbook of worn-out third-rate catchphrases. Kicsit érdekes a szinkronhang. Ha! If my eyes don't deceive me, that's my stupid stepbrother Tristan over there. Igen, ezt már tudjuk. Just waiting for me to lovingly put his head on a spear. Today is gonna be a good day. Talia seemed to be very sure of victory. Some might find this puzzling, as it was the beginning of a long new campaign. But okay, maybe the rest of the missions are nothing but a string of debauched victory celebrations, who knows? Na,
Aha, így tudunk menni. Ah, és akkor így mozgatjuk. A few pitiful opponents. Értem, I'm értem. gonna massacre you. If I can just remember how that works again. Fortunately, Talia's instincts took over at this point, something which wannabe pro gamers often refer to as auto-attack. Talia also remembered that she had a few skills that she could invoke whenever she felt like it. Oh, right. Boom. Uh-huh. That's how it's done. And another one for the Grim Reaper. Or Grim Reaper. Ah, és I'm auto-attack not van. picky. Érteni. Talia's mighty storm once again stood at her disposal. Once again, Talia's fury descended to plunge the land into blackness. Na, ez egész jól néz ki egyébként a játék, az azt meg kell valljam. Erre nem tudunk jönni. Jövünk erre akkor. Bocsánat. Nézést. Szevasz kacsa! Mi a helyzet? Milyen napod volt? Hey, did someone actually cage my subordinates? Ah, forget that. I'm the only one who's allowed to do that. Time to bust these things open. Pulverize them. Nuke them. Na, és akkor itt tudjuk kinyitni. You have destroyed a cage. Á, és akkor az ilyen healing Talia egység had is. freed all the creatures. Not to be outdone by her stepbrother, she too gave a brilliant speech. Speech. Érdekes. Semmi nagyon, 5 perc múlva indulunk itthonról. Creatures, time Na, to köszi punch szépen. the do-gooders right in the kisser. Forward, punch them in the face, kick them in the shins, break their belt buckles so they trip on their pants. Jó van, kacsa. Köszi, hogy benéztél akkor. Vagy még itt vagy gondolom, de függetlenül köszi, hogy benézel. Jó utat akkor majd. Yippee-ki-yay, hero mucker. Híró maka. Beszarok. Végül megvettem a Sigma skint és olyan keriket nyomtam, hogy na, az tök jó. Hát figyelj. Az tök jó. Ah, ezek már 2-es szintűek. Aha. Értem. Talia had reached the center of battle. With another brilliant speech, she goaded her creatures on one more time. Another speech? Oh. Ding dong, the hero's dead. That okay? Honestly, I don't know if I can work with you like this. After Talia's words, Jó van, köszi szépen kacsa, hogy jöttél. Szia, szia. their linguistically undertalented leader. Nagyon szépen köszi, hogy The jöttél. defenses on the left and right flanks made progress Várunk impossible. vissza. Talia had to destroy them in order to receive further support. Intézik alapvetően dolgokat. Auto-attackba. Katapultokat kilövik, kiütik. Ezt még hagyjuk végigmenni. Hero's defense collapsed on the right flank. The monstrous evil's creatures flocked to Talia. Excellent. I can always use more cannon fodder. I mean, loyal subordinates. Aha. Azért ez jó, hogy van ez a gyors bomb, mert már most eléggé sok cucc van. The hero's left defensive flank could no longer withstand the breaching evil's creatures. Talia once again summoned her fury. Huh. F2, igen. Igen, és akkor ezzel mindenki megvan. És most kell errefelé menni?
Aha, igen, igen. Beszarás nagyon durva. És közben megy a nevek meg minden. Nagyon jó. Jöhetünk erre tovább. Talia, stepsister! You dare to show your face here after killing our foster father? Yeah. Is that a trick question? You can see I'm here. Thanos deserved what he got. And I thought to myself, hey, like father, like son. You will pay for your deeds, sister. The light will protect me. Sister, Wow. turn from evil and come back to the side of good. See the power of light. With these words, Tristan was bathed in a golden light that seemed to protect him. As if that were not troublesome enough, a number of magical portals opened at the same time. Huh. As if this wasn't dragging on way too long already. Can't we just jump straight to the point where I greedily take over the world? Forward, creatures! Smash the portals! Flatten that magic junk! Pull the plug! My brothers! In your eyes I see Wow. the same fear that would lead me to despair. The day may come when the courage of true heroes is extinguished. When we abandon our companions and all bonds of friendship. Ezt keményen nyomják. But that day is still far off. Stand fast! Heroes of the West! Oh, didn't you spout that same bullshit earlier? Same Exactly bullshit same earlier. words. No, not at all. I am known for Tök my jó humora brilliant speeches. Wicked a stepsister. játéknál. I seem És to akkor most remember már that csak egy whenever van. we were supposed to speak in front of the class, we had to get a mark. You'll pay for that. Onward, faithful! Destroy the evil! All the magical portals had been destroyed, and with them, Tristan's shield went up in smoke. That's the way I like it. Now, where were we? Oh, yeah. I was just about to kick my stepbrother's butt. Sister, it doesn't have to end this way. Join me. Together we can still save the world. Oh, can't you just die and spare us all the embarrassing melodrama? Érdekes. Aha. Talia, this isn't the end. We'll meet again. Aha. Kicsit most a kép egy kicsit nem a központi helyen van. With these words, Tristan quickly created a portal and threw himself through it with the last of his strength. The portal closed again behind him. Ha. Victory. Elmenekült a heci. Cheater! This was supposed to be my victory! And what the hell kind of glove is that anyway? Looks to me like game design forgot to balance the thing properly. Maybe the people in charge were still too captivated by your great speech. It brought tears to my eyes too. However, not of emotion. As if the bird brains these evil creatures have needed grand speeches. A few skulls to bash in, and the social calendar for the evening is filled. Well, No. each to their own. But apparently, Tristan had suffered a mishap, as the aforementioned magic glove still lay in the place where it was last used. It would seem that he had accidentally lost it. Wonderful. This thing is just what I need. Très chic. I'll just grab that right away. And so our story begins. Aha. És akkor itt a cucc. 10 perc volt a működés. Király. Tristan had managed to give Tanya the slip, but she had been able to capture his magic glove. The Gauntlet you. of Finitude, a fabled artifact. Unfortunately, UI overlays don't work in cutscenes, so Tanya couldn't read just exactly what the glove did. Why overlay? Jó van, jó van.
Nevertheless, she proudly presented it to the absolute evil in its form as the Dungeon Lord. And so misfortune took its course, because at the same time, Talia wanted to demonstrate how loudly she could snap her fingers. But this snap, which would go down in the history books as the Dungeon Lord snap, unleashed horrific forces that were discharged into the Dungeon Lord himself. As Talia rose to her feet, the gauntlet had disappeared, and the Dungeon Lord lay dying. Viewers often began to cry at this point, because it made them think back to the last really good superhero movie. Beszarok. Talia mourned for about 5 seconds. Talia had shattered the realms of good and served them onto the absolute evil on a silver platter, while it had actually done nothing at all. So Talia now became the absolute ruler. She had no clue about how to rule, but more than made up for it with hubris and consistently ignoring glaring problems. In addition, she surrounded herself with a staff of incompetent advisors. What could possibly go wrong? 10 minutes later, Tristan had captured Talia, locked her in a cage, and put the armies of absolute evil to flight. And so the story ends. We'll tell you how the story continues in overpriced microtransaction bites. Oh, wait, wrong script. That's a different developer. Hang in there, I've almost got it. While Talia was ignominiously taken away, the unused essence of absolute evil continued to float through the ether. It wasn't about to admit defeat that easily, but for evil to triumph once again, it needed Talia back, for better or for worse. And so the swirling essence of absolute evil set about commanding the perplexed-looking chaotic hordes and freeing Talia. Hammer time. Értem. Round 2. The essence of absolute evil held the horde together and rose to the challenge of vicious dwarven engineering. Nyomjuk. Beszarás. Tristan! Let me out of this damned cage, you stupid little good elf. Otherwise, I'll have a hard time wringing your scrawny neck. What the hell do you want from me anyway? Talia, stepsister, your deplorable deeds must not go unpunished. You have slain our foster father Thanos, a blasphemous affront to our goddess, whom you, to top it all off, have also slain. But we will have plenty of time to argue on our journey. I am here for the stone. Brynhild, if you please. You know you can, you little cutie. Oi! Go on, you lazy locks. Get that destroyer of worlds class hammer going. Érdekes. Talia had been captured. Only the bubbling around the place essence of absolute evil could save her. It was amusing to leave Talia in the clutches of her brother. But on the other hand, without her help, the shapeless evil would probably just roam the countryside as a disembodied something or other, and at best be hired for third-rate horror movies. Fortunately, a forgotten dungeon heart lying in the underground could quickly be reactivated. Together with the creatures of the Horde, it would be easy to smash the do-gooder heroes there to smithereens. The wafting evil had to get rid of that dwarven contraption on the overworld, as it posed a threat to the underground, and with it, the dungeon heart. It was therefore necessary to build a mighty dungeon, or rather, to have one built, because, as a wafting essence, the disembodied evil could not do much itself. Ja, látom most már. De tedd le!
Azaz. Tök jó ez a kézmozgás, beszarás. Egész lassan dolgoznak, azért ezt meg kell jegyeznem. Ha. Érdekes, hogy nem a pénzre mennek elsőnek, vissza bárki megy el közben. És ezt miért nem rombolják szét? Aha. Ó. Szóval itt ki kell nyitni a dolgokat. Értem. Had built a treasury. The meager amount that could be stored in the throne room was simply not even close to enough for a proper gold bar. Aha. Ez több idő kiásni. Értem. Aha. Ezt a kettőt kell most kioldani, meg ezt. Aha. Csak itt vannak különféle támadó egységek. Aha. Bocsánat. Payday! Creatures are collecting their pay. 5x5-öset kell legalább. The gluttony-loving evil had built a gobbler farm. Here, delicious gobblers were raised to serve as food for the horde. Horde, horde! Hideout. Melyik itt a hideout? Treasury. Workshop. Hideout. Aha. Ezt meg ki kell kutatni. Bocsánat. Értem, értem. Értem. Így. És most már tudunk építeni hideoutot. Hatszor hatos hideoutot kell építenünk.
Legyen ez. Jó. Ott gyűlik a zsozsó. De ez tök jó ötling. Jó, hát ez még nagyon az alap. Igen. És akkor most lehet... Igen. Jó, ide kellett volna a hideoutot? Na mindegy, oda betesszük. De nagyon jó kis kinézete van a cuccnak. The sheltering evil had built a hideout for the Horde's creatures. These could henceforth build themselves a place to rest there. The army-raising evil had recruited its first creature, a bit underwhelming considering that it was sitting on the throne of the gods a short time ago. But fresh starts are never easy. És mennyit kéne csinálni? 4-et? The evilest evil could use the hand of terror, not only to intervene, but also to lend its little snots the impetus they needed by giving them a spirited slap. The lashing out evil had struck one of its creatures. It was not amused. Such acts were more likely to be successful when performed on little snots. Ja, meg kell őket pofozgatni így rendesen. Értem. The attitude adjusting evil had struck one of its little snots. Frightened, the creature squealed and set to work even further. The detestable evil had earned some delicious evilness. Excellent things could be done with it, such as exploring new stuff. However, first, a place had to be found where the evilness could be stored. The absolute evil quickly built a vault of evilness. Vault of Evilness. Aha. És tudok most vásárolni valamit? Payday! A 8 karakterünk lehet egyébként, elnézést, rossz. Aha. Igen, itt már minden egyébhez már azért más pont is kell. Level 2-nak kéne legyen a dungeonnek. Igen, és akkor így meg is van a level 2 dungeon. És akkor így tudunk például fejleszteni workshopot például. Menjünk úgy, ahogy a játék akarja. Evil Nest. Itt ez az. Azt kell majd megépítenünk.
long is this stone thing going to take, lads? Snookums and I weren't planning on dying of old age here. I sure hope not, because I have a whole different set of plans for just how you lot are gonna die here. Azaz. Volt of Evilness. Igen? The glamorous evil had built a vault of evilness. This allowed it to henceforth store evilness and use it. Aha. You Wait, no need to sit around being lazy when we could be picking up a little gold while we're here, eh? On you go, lads. Grab the nearest gold vein. Sooner or later, the greedy dwarves would dig their way into the dungeon. The perfidious evil used a workshop to prepare traps to stop the gold-stealing dwarves in their tracks. Értem. De lehet valahogy állítani az időt? Nem mi? Technological progress has almost always been a fine thing. Further research could not only make new units or rooms available, but also increase the maximum number of little slots or creatures. Aha. The hard work allowing evil had built a tinkerer's cave. Here, little snots could use the work units to make toolboxes, which were needed for the more extravagant dungeon accoutrements. Értem. Már csak creature-öket kéne még beszereznünk. Így. The workforce hoarding evil had increased its maximum little snot limit and now had access to even more of the industrious little creatures. Aha. Most már csak zsuzsó kéne, mert 300-at ezzel elértünk. Aha. És hogy gyártódik a cuccos? Honnét fognak jönni majd. Igen. Azaz. Így. És akkor most már tudunk ilyet építeni. Nem? Igen, itt vannak a trappek. Aha. 2 tudunk letenni. Egy ilyet. És egy ilyet. Aha. Saving. Jó.
Research the Gnome. Már is. Gnome, Goblin, Gnome. Aha, 750. Terveljétek a pénzt! The cunning evil had placed the first traps. This would make it much harder for the greedy dwarves to steal the gold from the treasury or even destroy the dungeon heart itself. Mindjárt gyúrik a zsozsóka. Tök jó, hogy mutatja, hogy hol vannak ilyen gold cuccok. És azok környékén lehet ilyen treasury-t csinálni. Ez tök jó megoldott dinamika. Igen. Hát... inkább a gnómokra. Ja, értem, kettesre kell ezt növelni. És a zsozsó. Jó, hát készül a zsozsó. És hogy zabálják? Ott a csirke. Oi! Something dug into my little gold mine. Yeah! It had to Aha. whose skulls are at best used as toilet paper holders in the lavatory. Okay, boys! Tear this joint to the ground! Dwarves had opened a passage into the dungeon. The little snots immediately executed Order 67, as they had been instructed to do by Talia in such a case, which meant that they ran through the dungeon with their arms flapping wildly. At the same time, they opened the secret trap cache, so that the tricky evil could give the dwarves a very warm welcome. A hero had died in one of the cruel evil's traps. Na. Szép. Igen. Build the traps. Igen. Aha. Várj, de előtte ki is kéne képezni dwarfokat, nem? Vagy goblinokat. The dungeon heart Csak is nincs being elég attacked. zsozsó. A gold vein is almost exhausted. Üssétek! De honnét jöttek be ilyen gyorsan be ezek? Itt még lehetne csinálni egyéb cuccokat? Oi! Did you little honey buns forget your little baby bottles? Or how did you manage to lose to a bunch of lousy orcs? But oi, we still have some reinforcements here. Reinforcements? Attack! Obviously, the danger from the dwarves had not yet been neutralized. Luckily, the little snots had made a few traps in their spare time, and they were only too happy to make available to the all-consuming evil. Érdekes.
It's payday. Tudunk még szörnyeket gyártani. Az kéne. Menjetek, drágáim! Közben fejlesztünk a dolgokon, hogyha tudunk. Nem tudunk. Nem baj. Nincs eddig zsugunk. Itt már szerintem elfoglaljuk. A treppeket nem tudom letenni sajnos, mert nem tudtam, hogy ilyen nagy helyeket foglalnak. Sajnos. Igaz, itt ássunk ki nekik extra helyet. Mondjuk megnézhetnénk. Az ott fölösleg. Így. Úgy. Menjetek oda, balhézatok. Ja, látom, hogy itt ajtókat lehetne tetetni. Aha. Csak az a baj, hogy az ajtó az... kell még valahogy kutatni azokat, nem? De... igen? One of your creatures has died. I'm sure you're shedding a tear right now as you hire the next 3. Later, you may also be able to resurrect these creatures. Aha. What's one dead creature if it gets one closer to the goal of freeing me? Come on! Free me already, you rotten maggots! Gyerünk, Tubi time. Ajtó megvan. Még ezt szedjük ki. Közben képezzünk újakat. És oda megy a partiba.
De ezek miért jönnek el? Ezt ügyességen. Payday. Igen. Ezt nem igazán értem, hogy akkor ennek most mennyi hely kéne. Aha. És ezt mondjuk tudnám így gyűjteni? Nem. Na mindjárt megvan a mag egyébként, szóval... De ezt gondolom... Ezt gondolom nem marad meg ez a fajta fejlesztések, hanem ugyanúgy. Sure. The dwarves were defeated for the time being. Satisfied, the essence of absolute evil rubbed something together that could perhaps pass for two hands together. The No. all-destroying evil had conquered the exit. This left the way to the surface open for its troops. The absolute evil's creatures blinked a little as they stepped into the glaring light of the sun. Finally, they could lay waste not only to the boring corridors of the dungeon, but also to the lush green meadows of the overworld. Inkább jöjjünk vissza és írelődjünk föl, jó? Értem. Akkor mehet tovább a misszió, ugyebár. Treppek szemszögéből még ide be lehet tenni szerintem ezt a hármat valahova. Azért. Várjál? Ja, hogy ez ilyen folyosós, tudtos. Érdekes, hogy ide nem lehet betenni, pedig oda igen. A hamster wheel of death stood ready. The little snot inside kept a watchful eye out for arriving heroes. A hamster wheel of death had been put in position. Heroes who stepped on the trigger would definitely be anything but happy. Ah, értem. Úgy kell építenünk treasure roomot. Vagy nézzük meg, hogy mit tudunk ennyi szörnyel. You have unearthed a new area in the dungeon. Na basszus! Erre nem számítottam, hogy tönkre megy ott a cucc. Na bassza meg! És a lávával most én mit tudok csinálni? Semmit, mi? Ne bassza meg! Enemies are in the dungeon.
Nice. Ha. Romboljátok, romboljátok. Kell treppeket építeni még. Payday. Azaz. Jó, azt építik közben, itt csináljuk meg a treasure roomot. Az kell. Így. És akkor ide be kéne tenni. Ezeket el tudom mozdítani? Nem. Vagy el tudom mozdítani? Most többet teszek le ebből, vagy áthelyezem? Szerintem többet teszek le. Majd még alakítsunk ki akkor szobákat. Így. Kicsit nagyobb hadsereggel akarok itt neki menni a dolgoknak. Enemies have entered the dungeon. Aha. Várját, építsünk ide is egy... Yes, evil... Portal of evil A lesz. new area has been unearthed in the dungeon. Igen. Zsuzsóra lenne szükségünk kurvára. Senki se dolgozik sajnos. Pénzem most, mert építkezünk. És ha itt ezt megcsinálom, hogy a treasure roomot kiegészítem. Aha. Na most már ássa. Több goblinra lenne szükség. Igen, itt sikerült kiásni a dolgokat, igen. Jó. Akkor építsünk olyat, amitől több kombinunk lesz. Ennyit tudok most építeni. There are enemies in your dungeon. Your little snots have completely mined out a gold vein. Azért ezek rendesen intézik ezeken.
Van egy idő sajnos, mire ezek fölébrednek. Ja, mert azokat is meg akarja építeni a játék. Ding dong, it's payday. Pénzzel szarul állunk. Lássunk még két dolgokat. Remélem itt jutunk egy kis Zsozsóhoz. Üdvözlöm, bárki jött. Jó, Istenem, Istenem! Igaz, már 3-as goblinjaink vannak. Itt nem tudunk fejleszteni, mert Zsozsó kéne. Aha. Jó. Hát ide is nagyon sok Zsozsó kéne, jó. Hát igen. Ja. Aha. Ezt fel kéne fejleszteni. Meg ezt is. Sok Zsozsó kéne még. Több goblin kéne egyébként alapvetően. De miért akarta, hogy a játék itt tegyem a cuccot, amikor itt van egy gold farm? Érdekes. Még van még egy 4000. Enemies have entered the dungeon. Hát az egyik túlélte, ott is egy pár. Úgy. Megy ez, kérem szépen. Jaj, Istenem, Istenem! Mi legyen? Építeni kéne még szobákat, csak nincs Zsozsó. Kéne tenni egy nagyobb hideoutot. Nincs meg hozzá Zsozsó, de arra kíváncsi vagyok, hogy ez mennyit fog kitermelni. Mi az anyámat? Loptál tőle, pöcsömöccse? Lopott tőlem. Elverem a seggedet. A thrasher trap.
not only took out one hero, it also provided any and all surrounding heroes with some nutritious cauliflower at the same time. Cauliflower ears, that is. Jó, és akkor nem növekedett a mennyiség. Your enemies are in the dungeon. Aha. Érdekes. Jó, hát azok úgy tűnnek nekem, hogy meghaltak. Lehet, hogy nem tudok többet alapvetően. Megnézzük így. Így hogy haladunk. Eléggé simán úgy tűnik. Meg itt vannak plusz egységek is. Akkor jó. Hülye vagyok. Üdvözlöm bárki jött. It's payday. Errefelé is lehet jönni. Aha. Igen, és akkor itt tudunk mondjuk most fejleszteni. Itt. Aha. Most kell pluszos oka. Igen. Jó. És akkor két map között tudunk így lényegében nyomgatni dolgokat. The horrific evil had destroyed a camp in the overworld. Uh-huh. The defeated heroes ran away crying and tried to entrench themselves behind even higher walls. Oda el kéne jutni azokhoz. Igaz, errefelé kéne jönni alapvetően, de itt vannak plusz egységek. Úgy. Nézzük meg! Megy az orka, megy. Jaj, de jó is lesz ez nekünk, jaj, de szép. Én azt hittem, hogy half-out növekedéssel tudjuk növelni a cuccot, de úgy tűnik, hogy nem. Érdekes. You have destroyed a cage. Azaz. Még nincs már itt tovább út, úgyhogy körbe kell menni a másik irányba. Úgy. F2. És akkor várjál, menjünk vissza és csináljunk még egy viperát, én azt mondom. Itt. Enemies are in the dungeon. De hogy mennek be a dungeonbe ilyenkor? Az hogy? Az hogy csinálod, testvérem? Bazeg! Beszarás. Ja, hát így is még sok mindent kell jutnia. Bassza meg! Your gold vein is nearly exhausted. Jó, nyugodjál meg. Aha. Bassza. A gold vein has been mined out. Nem fog megdögleni ez. Sajnos. Igaz, itt még
Ha itt nem döglik meg, vissza kell hozni a kollégákat. Nem döglik meg, bazd meg. Igen? Ott a kapu megállítja, de vissza kell hozni embert. Bassza meg! De hogy jutnak be, amikor itt vagyok a bejáratnál? Ezt a megbeszekedett barátságot. Azért na. Így. Igaz, nem sok meló fölemelni őket és odavinni, ez mondjuk tény. Úgy. Akkor jöjjünk erre most már. Így? Errefele. Jönnek is, jó. Zsír. Viszont bárki megy el közben. Beszarok. Aha. One of your creatures has bit the dust. Ding dong! It's payday. Na basszus kulcs. The vile evil had destroyed another of the heroes' camps. Screaming at the top of their voices, the survivors took to their heels. Jó. Akkor én azt mondom, hogy csináljunk még egy pár... Bűvő most mennyi van? Pár healingest. Én azt mondom, igaz szerintem fejleszteni is lehetne őket. Úgy. És még őket is. Oké. Nincs zsozsunk. Fuck yeah. Te gyere ide. Üljünk ide akkor. Na. Ebbe volt cucc. Ott arra felé kell menni. Ott vannak is egyéb dolgok. Menjünk arra, én azt mondom. Csak ki is tudjuk nyitni a ketreceket. Üdvözlöm, bárki jött. Jaj. Your creatures have Várjál egy destroyed pici. a cage. Remélem közben nem támadnak meg. Csirke farmot kéne még csinálnia. Mert nincs elég csirke. Azaz. Anyád, már ott jönnek is. Honnét jöttek ezek, bazd meg? Enemies have entered the dungeon. Láttam.
Már is megyek. Ó! Persze elfelejtettem kijelölni mindegyiken. Szevasz! Úgy. Jöjjünk most már errefele el. Azt mondom. Mert már másfele nem mondjuk. Várj, itt is lehet még jönni, nézzük meg mi van. A gold vein has been mined out. Why, I have to protect the blueprints, Lucas. Otherwise, the orcs will eventually end up building some decent machinery here. Well then, keep your chin up, Toodles. Brynhild, what are you doing? I thought your dwarves could easily handle a few orcs. Problems, brother mine? Oh, what a shame. I had actually already planned on making myself a tea set out of dwarf skulls. Talia, your evilness truly knows no bounds. These dwarves are part of the Alliance of Good. You were also once part of that alliance. Na, hát szerintem ezzel a mennyiséggel már meg vagyunk. Na, hogy már bezáradjon mögöttünk, hogyha ránk zárják. Path to the dwarves' oversized hammer lay open. The trembling heroes prepared themselves for the final battle. It's payday. Azaz. You have lost a creature forever. Nem baj. Hát... Szerencsé, hogy nem nagyon görcsöltem erre rá, hogy még több egység legyen, meg közben szereztünk eleget, szóval ez az early pálya. Nem kellett volna ennyit költeni a fejlesztésekre. Na mindegy. Tanulság. Nem kell annyira túlhajtani a dolgokat. Went up in flames, which was rather odd, as the creatures had only been hitting the thing with their weapons. But fine, perhaps horde weapons were made of flint. Yet the distraction provided by the dwarven intervention had shifted the destruction-loving evil's focus long enough for Talia and her stepbrother Tristan to disappear into the distance. Na basszus, nem szabadítottuk ki még a kis The csajt. staggering evil took one last look around before setting off in pursuit. The path led to the Hellwoods, an eerie place claimed by the demonic creatures of the underworld. Ha. Na. Trapmaster minden. Oké. 5 creature halt meg. 50 perc volt. Hú, 50 perc volt. The Hellwoods. Talia was taken ever deeper into the lands by her stepbrother Tristan. They passed through the Hellwoods, a hotbed of demons. Nyomjuk. In the underground beneath the Hellwoods, Talia's stepbrother Tristan was tampering with the remains of a dungeon long thought forgotten. But the demonic evil's henchmen were hard on his heels and were also slogging their way through the underground. Aha. Tristan had no choice but to retreat. My brothers! In your eyes I see the same fear that would lead me to despair. The day may come when the... Tristan, you good-for-nothing imbecile! Can't you just shut up for once, or finally come up with a different speech? That's so... Hey! Are those my armies of evil? Here! Get me out of here so I can personally kick my stepbrother's butt! Go ahead! Finish them off! Give it to them! Push away past the expiry date cake, right in their faces! Never! The power of magic flows through me.
A magic barrier will keep those creatures at bay. It seemed that Tristan did actually have some small knowledge of magic. His barrier was impenetrable to conventional attacks. Uh-huh. Where magic was concerned, however, things looked just a little different. The spellbook perusing evil quickly set about tackling this problem underground. Értem. Before the mana-craving evil could resort to magic, it would first have to take care of the demons. It made perfect sense to have a vortex built to house demonic creatures. Aha. Ez egy teljesen más dungeon. Meg ki van alakítva az alapvető dolog, tematika. Értem. 5x5-ös cuccos, szóval ezt be kell építeni. Aha, és akkor már meg is van, ki is van fejlesztve egy pár dolog. Úgy látom. Hát fejlesztjük fel kettesre. Menjen rá egy kis sebesség még. Aztán remélem nem születtük meg ezzel magunkat. Várjál, valami más típusú szorszot. Ja, hogy mana. Aha, gondolom manába kerül a különféle képesség használat. Az érdekes. Ha itt meg kurta nagy területekről beszélünk már. Csak itt vannak. Aha. Ez szép lesz, hogyha itt ezt meg tudjuk csinálni, csak úgy. De már vannak alapvetően minionok, mint szörnyeink. Az mondjuk nagy pozitívum. Aha. Jó, sok közben már tudunk is építeni. Aha. Had a vortex built. There, hired demons found shelter and a place to wait until they could be resurrected at the cost of evilness after an unforeseen demise. Aha. Some parts of the underground were saturated with mana. Once dug up, this could be used to cast spells. The mana-addicted evil wanted to try this out as soon as possible. Goblin farmot kell építenünk. A new area of the dungeon has been discovered. Goblin farm. Egy 5x5-öset. Akkor szerintem itt el is kezdjük. Aha. Igen. Ott is építik azt. Stand fast, men! There may come a day when courage fails us, but it is not this day. On this day we fight! By all that you hold dear on this good earth, I call you to stand firm! Brothers of the kingdom! Hogy ide gyűlik Let a us lay cuccos. waste to the dungeon! Aha. Attack! You stole that speech. I've heard something very similar to that before. That's beside the point.
Those words inspired my men. The pen is mightier than the sword. But weaker than a horde battle axe. It's just too bad that I can't be there to watch the show because I'm stuck in your stupid cage. Aha, és akkor itt meg tudjuk építeni most a Goblin farmot. Így. Mana Shrine. Gondolom. Mana Shrine. Ott itt. Ja, a workshopot is igen itt. Jó. És gondolom ezt a Mana Shrine-ot kell ide építeni. There are enemies in your dungeon. Talán van, azért nehéz átmenni. Aha. Doors in the értem. dungeon not only reduce drafts, but could also stop heroes and other enemies in their tracks for a short time. They also increase the efficiency of rooms. It therefore made sense to have a door to close off a production room. Ja, hogy ajtókat is kéne csinálni neki. Ó. Ezt mondjuk nem sejtettem. Akkor lehet állítani a bocsánat. A cuccot. Aha. ...666. Nézzük meg. Ez még nem épül meg? Spell. Arcane mana shards. Érdekes. Csapdákat kéne építeni, de az meg fejleszteni kéne itt a A dolgokat. new area of the dungeon has been discovered. Wow. Na. Szép. Mert itt a bányászásira.
Ding dong, it's payday. Aha. A new area has been unearthed. A first door now adorn the dungeon. The grandiose evil not only used it to increase the efficiency of rooms or to stop enemies for a short time, but it could also lock doors to seal off areas for its subordinates. Értem. Reach tália. Csak az a baj, nem tudom növelni most a cuccainkat. Ez is jó lenne, megépülne egyébként. Ja, értem, hogy 4 van meg a 7-ből. Aha! Szevasz, kacsa! Szevasz, szevasz! Újra. Nagyon lassan, de haladunk. Ez jó lenne, akkor itt még a maradék. Hogy ez megvan akkor? Aha, igen. Nem gondoltam volna. Persze, mondja csak. Mondja csak, kacsa. Mi lenne az a kérdés? Never went to hogwash evil's little snot had built an arcanium. Should one of these droll little workers manage to find the time, mana would from now on be produced here. Kell ide még egy treasury csinálnunk. Aha. Ez The megvan. gallant evil had now gained access to a number of spells. Create resources, for example. Várja. Boxes or gobblers to Treasure quickly be roomot kell még created as if csinálni. out of thin air. In keeping with his childlike disposition, the amused evil immediately tried this out. Micsoda? N1. Number 1-es? Vagy... Esetleg ha meguntad ezt a játékot, vagy nem mész át Overwatch, jönnék megint. Most szerintem nem. Ma szerintem nem. Enemies have entered the dungeon. Na, basszus kulcs. Most szerintem nem. Kocsi kacsa. Jaj! Meghalt. Na, bassz meg. Ott egy jó ötlet a lávába beledobni. Na mindegy. Ez van. Azaz meghaltak. Create a source. Igen? Majdnem szerintem nem. Kacsa bocsi. De valamelyik nap majd szerintem biztos. The childish evil's eyes glowed with joy as it successfully used the Create Resources spell. This would allow stocks to be filled even without decent production. Értem. Most már csak reach-elni kéne Táliát, mi? Jó. Igen. Mi kéne még nekünk? Alapvetően. Nem tudom, az a baj. Jó, hát menjünk akkor. Én azt mondom. Nézzük meg, mi van. Itt. Így errefele. Kapták.
mentettünk. It's payday. Menjen a parti. Ott iszpét dobtak, vagy mi volt az? Érdekes. Figyelni kell nagyon, hogy ne jöjjenek plusz ellenségek. Ez hogy megvan. Zsír. Jöjjünk erre tovább. Nem voltak ott ketrecek, ugye? Amiben The ként. spoiled evil had discovered a few stray demons who were all too willing to join his dark army. Aha. Of all things, these were stuck in a rather awkward position. The perplexed evil pondered how to go about it. Mana. Ha. Aha, démon teleport. Aha. The ingenious evil had managed to return the scattered demons safely back to the dungeon by means of a spell. De jó. Jó, azokat Little megtartjuk. Snot set about generating mana in the Arcanium to make it available to the spell-wielding evil. Hey, Tristan, favorite, Amy, stepbrother, see my troops marching over there? I think they're gonna make short work of you. Don't get your hopes up too soon, stepsister. My barrier and my men will stop them. Várjunk csak egy picit. We got what we wanted. Most jöjjünk vissza We'll akkor. soon be on the road again. Creatures, get me the hell out of here already! Nyugodjál meg, asszony! Save me, free me, sign petitions demanding my release. Csináljuk meg azt, hogy itt próbáljunk meg itt kialakítani egy Evil Treasure-t. Nem tudom, hogy tudunk-e alakítani olyat. Megnézzük a fejlesztések között. Ó, nem tudom, mert az még nincs. Aha! Értem. Jó. Akkor hagyjuk. Azért fejleszünk rajta. Kérjünk le még. Erősítsünk ezeken. És akkor démonok közül hívjunk le. Én azt mondom, még egy ilyet. Úgy. Azaz. Még úgyis itt vagyunk a közelben. Jöjjünk ide. Let's go, baby. Erre menjünk akkor, én azt mondom. Így. Ó! Nem láttam. An arcane tear had appeared very close to the absurd evil's armies. These magical anomalies were not uncommon in the area and promised great power to those who knew how to use them. The creatures knew but one way to deal with these. Aha. The corrupting evil had captured an arcane tear. New power flowed through it, giving it the ability to now cast the Meteor Rain spell. As luck would have it, there was a group of heroes nearby who made worthy targets. Meghaltak. Masszívan megdöglöttek. Igaz, ezzel nagyon sok manát fogyasztottunk, de megérte. Mit hallgatsz? Kacsa, bocsáss meg, nem figyeltem A nagyon. gold vein has been mined out.
Ja! Bocs. Már is akkor. Elnézést, csak nekem nem automatikusan írja ki sajnos a tévés tudsz. Pár pillanat. Itt is vagyok. És akkor jöhet az arisztokrata poén. Yeah! Hőmérséklet. Timmel. Jean, hány fok van ide bent? 10 fok van, uram. És odakint? 5 fok, uram. 5 fok, uram. Akkor nyissa ki az ablakot, Jean, hadd jöjjön be az 5 is. Köszönjük. Bocsikacsa, csak nem mindig írja ki nekem itt a telefonos chaten. Telefonról tudom csak megnézni mindig ezt, hogy aktiválódtak így a dolgok. Bocsi. Tévés applikáció nem adja ki nekem, mert tévé itt a secondary monitor. Köszi, köszi. Megyünk is vissza a gémecskére? Ne! Adjad a cuccot. Úgy. The arcane tear's power could now be used by the spellcasting evil. Ding dong! It's payday! Azaz. Ügyes, ügyes. Azaz. Jöjjünk erre akkor. Viszont bárki megy el. Hello, hello. Azért ez jó hosszú pálya rész, azért azt meg kell jegyeznem. Talia, I still can't believe you really did all that. Weren't we like family to you? I was constantly insulted and humiliated. Does that sound like a family to you? Yes? Yes! Jöhet itt a következő bagázs is. Csak itt a következő cucc. És itt a kapu. Miért csak egy valaki arcol? Nem is értem. Jó. És akkor jöjjünk errefele. Nézzünk be itt jobbra is. Van-e itt valami? Csike dolog, kocska? Mi az a tábla, amit forgat? Beszarás. Ott már nem tudunk tovább menni, ennyi volt itt. Azt hittem lesz valami. De mindegy. Jó. Hát, pusztítsuk már el. One of your creatures has become livid with rage. Ja, sztrájkol. Aha. Sztrájkol. És azért lassabban jön. Bazzeg, de durva. Beszarás. Na gyere, Tubicám. Itt az ajtócska, amit ki kell ütnünk. Itt nem tudtunk volna átjönni. The merciless evil's army had reached the Szia, magical Eszter! border. A spell would sweep it away. Mi a helyzet?
Na. Strike-ol a drága. Nem foglak hazavinni, hogy megpofozzanak, jó? De érdekes, most akkor merre kéne? Ja, várj itt erre? Nem hiszem. Szinte nem tudunk átmenni. Na. Gyerünk, drágáim. Arcane Tears. Igen, de nem tudok átjutni itt anélkül. Ja, várjál, ezt kell megcsinálni. Ja. Oké. Tutorial. Continued upon their way. Tristan, beloved brother, would you be so kind as to open this cage door for me? There is no need for us to argue. Stepbrother? Aha, I mert simply cannot forgive you for azért saying our sztrájkoltak, mert nem possible voltak not to környezetükben. mention half of the good people of the country. Only half? I mean, all that just kind of happened. I don't know how exactly it could all go so wrong either. You put Tanos's head on a spear. Huh. Bloody well deserved it! Time and again, I had to suffer insults from him and his henchmen simply because of my origins, as if all Szevasztok! those elves were Üdvözlöm, evil. bárki jött közbe. Killed hundreds of heroes. Slew father's companions. Anyád! And put father's head on a spear. They made me do it. It's so A francoska, gyorsan ki kell azt ütni. Úgy. Megint sztrájkolunk, úgy látom. Álljunk meg itt egy pillanatra. Heroes had entered the dungeon, while the arsonist evil was marching its army around the overworld. Thanks to the demonic portal spell, creatures could instantly be sent back to the dungeon Aha, from the overworld. melyik volt az? Demonic Portal. És megy a portal. Azaz. Most nem tesszük be őket a tűzbe. Úgy. Semmi különös, vége a nagy család ünnepléseknek, nagyon cuki volt az unokaöcsém, ahogy elkezdte mondani, hogy mit csinál a bölcsibe. Nem mondod, de jó! De kedves, beszarás! Ura jó! Nálunk nem volt semmi különös egyébként, minden rendben volt. Hát most annyi, hogy nagyon sokszor inkább a család úgy jön hozzánk, hogy zabál, aztán elmegy. Aztán most egy kicsit így karácsony kapcsán azért pozitívabb volt az élmény. De ez sok mindent azért nem lehet rájuk bízni így a nagy készülődésbe, úgyhogy nagyon sok melónk volt a nagyival, de egyébként minden rendben alakult, tök jó volt az egész, szóval nem panaszkodni akarok. Úgyhogy ja, de ez tök jó. Ez tök jó. Nálunk is most az oviban vannak újszülöttek. Tök jó cucc. Fejlesztük már ki. Hát, számát föl. Még ezt is tudjuk fejleszteni, yeah. Jó. Itt 24 órás stream, maximum jótékony célból lenne. Azt látom egyedül értelmésnek. Hogy őszinte legyek. Strike. One of the kitchen will become angry because of need. De mit kéne építsek nekik akkor? Milyen igényeik vannak? Nem mindegy. Több csirkét szeretne?
One of your creatures is furious and is on strike. Ah. Hát jó. Ja, ne oda menjünk. Nem, próbálj meg így erre felé jönni. Csirkéket kéne telepítsek akkor még? Telepítek, nem arról van szó. Van bőven hely. Csirkészetre. Jaj, de ott még van még mana. Igen. Sajnálom, hogy nincs mellettük, hogy milyen cuccra vágynak. Sajnos. Ó, tudunk Bolt of Inverness A new csinálni. area of the dungeon has been discovered. Na, ott is van most már mana. Tristan, I finally understand. I behaved poorly. If you let me out now, I vow to do better. Really? Really? Of course not, you imbecile. Imbecile. I'd give you a wedgie worse than I ever gave you in our entire childhood. One you'd still be telling your grandchildren about, provided you can still have children and grandchildren at all afterwards. Jaj! Gyorsabban értek oda. One of Oh, your bassza creatures meg. is furious and is on strike. Nem tudok mit csinálni a strike-kal. Bazd meg! Nem, hát mindjárt visszatérnek egyébként. Your little snots have completely Ja, hogy mined itt out át the tudtunk gold volna pit. menni. Bazd meg! Na mindegy. Payday. Úgy. Jöjjünk itt össze. Ezekkel együtt lehetőleg. Viszont bárki megy el. Basszus kulcs! Nem hiszem el. Jaj, nehogy. Ja, nem tud. Jó, nem az egész van kijelölve most még. Jó, hát most mit csinálják ezekkel a szrájkolókrékkel? Egyébként 4-en Your portal is szrájkolók. under attack. Azaz.
Ja, ott a vortexet kellett volna elpusztítani. Ja. Kérelődjenek fel ezek. Ezek meg menjenek haza. És itt... Ne sztrájkoljál, hülye gyerek! Anyádat! Megpofozlak. De mi a sztrájk joga? Problémája egyébként. Csirke hiány. Nem tudok csirkét építeni, van meg. Vagy goblin farmot csináljak még? Hát valószínűleg az a baj. Csinálnak még goblin farmot. Így. Mi mindig sztrájkol? Hova tegyelek akkor téged te? Ah. Jó, legalább az egyik ők most visszatért. Jó, hát nem tudok más csinálni. Meg kell vinni ezeket. Ez van. Sztrájkolni fognak még. Na jöjjünk ide, jó? Köszi. Jaj. Nyomjad, tesókám, nyomjad! The magic using evil had conquered an arcane tear. Armed with that captured power, it could now use the mana shield spell. Mana shield spell, aha. Várjál? Kösz. Pénzből sajnos teljesen kifogytunk, de nem baj. Azaz. Payday. Aha. Fakja. Mennek afelé. Nem baj, közben megpróbálunk itt is aladni egy picit, aztán maximum építünk egy oltárt, vagy egy portált. Ami ez, ugye? Igen. Itt arra felé nem tudunk menni. Jövünk erre akkor. Itt a portálunk, úgyhogy simán megoldjuk. Azaz. Úgy. Mindenki most jöhet. És jövünk itt. Akkor itt a senki háziakat megállítsuk. Azaz. Szép.
Aha. Jó van. Itt a sztrájkolók. Jövünk vissza ide a dungeonbe, gyertek vissza. Úgy. És akkor ide jöjjünk vissza a portálon. Azaz. És akkor most jöjjünk erre. Errefele. Let's go, baby! Talia, I wish you would change your ways. Remember back when we were children and would play together by the creek? And you threw me in. You dropped a bee's nest on my head first. Oh, that's right. I remember the way your head swelled up like a melon. Nem mondod, nem haltak meg. Házek! Ezt a hetiségen. Ó, azt nem láttam. Jó lenne nem másodjára. Gyertek el! Ó, büdös picsába egy meghal. Úgy. Ügyes. Ezt a szart. Ott vannak még azok is. Lassan már odaérünk szerintem. Itt ezt még el kell pusztítani. Jaj. Üdvözlöm, bárki jött. Na. F2. És akkor jöjjünk ide. És akkor itt újjá élet az. Kinek kellett. Jó. Spell ruling evil had seized an arcane tear. The newfound magic allowed it to now use a spell to summon the Prince of Hell. Micsoda? Bitfind. Ha. Szóval 2 percig tudna aktív lenni a jelenlegi. Payday. Aha. A creature has become livid with rage. De milyen rage? Mit akarsz te? Ez meg. Beszarok. Gyertek erre, itt van még egy falucska. Nem damage-el valami sokan. Ha. Hát Vajtikám, a sztrájkod miatt fog megdögleni. Most van 1 perc a harcmezőn. De azért aprítja ezt a népen. Mi az anyám jön onnét? Hát ezt nehogy újjáépítse, bazd meg!
már faszom. Enemies have entered the dungeon. Ó, bazd meg. Nem baj közben. Közben legalább újra életnek. Az baj, több szörnyel nem lehet. Lehet, hogy mana gyűjtőjét még kéne csinálja. De azon meg Zsozsó meg nincs. Kiürült a pénztár. Nézzük meg, hogy itt erre van-e Zsozsó. Elhiszem, hogy lesz. Anna még lesz? Bitlord még nyomja? Nem. Még négyen még halottak innen. Jó. The power of the arcane tears had been activated. Spells were immediately available again and were now even more powerful. Na, király, ennek örülök. Ennek örülök. You Kacsa. have unearthed a new area in the dungeon. Na. A manát találunk, az biztos. Zsuzsóval már kérdéseim vannak sajnos. Több annyit találunk. Nem baj, közben azt megcsinálják. The arcane tear's power could now be used again. Ebből kéne csinálni még egyet. Az is meg fúra messze van a portál rész is. Ahonnét indulnak el most újra. Jó. It's payday. Na, találtak valami aranyforrást, vagy nem tudom, annyit bányáztam. Várj, itt errefelé kell jönni, mert itt vannak most. Ezek. Kéne rájuk küldeni egy kis varázsigét, hogyha meglátjuk őket. Azaz. Szerencsére manát gyűjtöttünk. Nekem ez idegesít leginkább. Ó, bazd meg, újraépült! A kurva anyádat! Várjál egy picit. Álljunk meg itt egy pöppetnyit. Aha, kell 150 mana a portál megnyitásához. Jó, ezt megvárjuk. Ez messze fog jönni. Jó. Ez megvan. Léci kezecske, köszönöm szépen. Csak ezek még mindig sztrájkolgatnak, hogy még már. Megmondták. Úgy. The arcane tear's power strengthened
the magical evil spells. Azaz kicsit gyorsabban meg leszünk így. Most senki se sztrájkol. Hála jó Istennek, úgy tűnik, hogy ha meghalnak utána már nem sztrájkolnak. Viszont bárki megy el. The power of the arcane tears was once again available. Köszönöm szépen. És akkor jöttünk erre. Ez a Pitlord nem rossz egyébként. Csak egyetem baj vele az, hogy nem tudottan nagyot sebez. Nem rossz, egyébként félre ne értsetek, csak egy ilyen... The fanatic evil's armies reached another magical barrier. There's my army. Time for you to die, stepbrother. Go, my creatures! Grab them, run them down, rub hot chili sauce in their eyes, Ez az. and get me out of this damn cage! My brothers! Ah. In your eyes, I see. You're not gonna repeat that same old crap again, are you? Ó, bassza Are meg. you? Ah. Men, stop them! You have to move. Nem jó. Ja, Elite Assassin is itt volt. Fuck. Értem. Azért szoktunk akkor. Jó. Wow. Wow, itt van még Zsozsó. Azt készre kéne szedni. Mielőtt újra neki megyünk. Jézusom, itt két ágyú is van. Faszom. Az a baj, nem tudom. Ding dong! It's Increase maximum payday. number of creature you can increase infection. Research, create chance, give you a gift during the mission. Ja, értem el, hogy a misszió alatt kiszabadítottunk 3-at, így hát 3-mal több lehet alapvetően, szóval A new 12 area van. has been unearthed in the dungeon. Értem. Értelmi panszőz is. Jó. Szóval nem tudom növelni a maximális szintjüket. Sajnos. Csirkéket kéne még csinálni, én azt látom. A new area has been unearthed in the dungeon. Így. Csináljunk ide egy új treasure-t. Én azt mondom.
Igen. Enemies have entered the dungeon. Jó, hát azok könnyen megdöglenek. Nem azzal lesz a probléma itt. És akkor researchnél megnézzük, hogy mit tudunk még fejleszteni. Ennyit. Sajnos. Ha majd lesz rá elég zsuzsó. Nice. Ügyes. Úgy látom, hogy nagyon sok mindent itt nem lehetne csinálni. Itt mondjuk treppeket lehetne összerakni egyébként még. Sajnos nagyon más nem tudunk. Gyorsan ki lesz bányászva az a pénz is sajnos. Nem baj. Meg vagy pár ezer. Jó. Én azt mondom, hogy írelődjön fel mindenki. Ez a 3, 6, 9, 11 gyünk van most. Menjünk tovább, én azt mondom. Itt a portálon át. Aha. Hát, az a baj, hogy alkatrészünkből sincs sok. Majd itt is kell nézni, szerintem errefelé is lesz még, szerintem még egy képzsoró is. Úgy. És akkor tudunk erre jönni. Szerintem megint leívom a pitlordot. Pont előtte halt meg. Ezt üssük szét előttem. Az. Pit feud. Bocsánat. Csak előtte benyomom ezt. Ja, vagy várja, utána kéne mi? The power of the arcane tears had been activated. Spells were immediately available again, and were now even more powerful. Há, bassza meg! Nem döglött meg ez a szar, hát azt hittem már megdöglött. Úgy. Franciskába. The ice in its drink-loving Evil's armies had defeated Tristan's pathetic defenders. Evil's creatures were filled with jubilation, but the disembodied essence of evil was not yet in the mood to celebrate, for Tristan himself had escaped and still had Talia with him. The lingering without physical form evil pretended to sigh and once again took up pursuit. Aha. Mi nem lett meg? Jó, hogy nem használtam ezeken? Ja, a spellekkel nem öltem meg 20 írót. The plains of Strotham. The absolute evil continued its efforts to free Talia. The trail led it to the vicinity of the city of Strotham, which was once besieged by undead.
Ez még csak bocska a harmadik pálya? Wow. Nyomjuk. Negyedik. These sequences with me in a cage are being stretched out far too long here. Can't we talk this out somehow? Maybe rock, scissors, paper, like in the old days? Huh. You know I always go for the good old rock. But speaking of stones, I will soon have all the stones of finitude together. And then... Nobody gives a damn about your stupid marbles, you dumbass. While Tanya was engrossed in an animated discussion with her stepbrother, the brain-eating evil was already attempting a, more or less, fruitless attempt to free her. Aha. Since undead simply resurrected somewhat later in the graveyard after their demise, an unsuccessful onslaught was no great tragedy. Admittedly, the creature-wasting evil probably never took the loss of subordinates too tragically in the first place. Aha. Szóval most ismerkedünk meg az undeadekkel. Back to the subject at hand. Fortunately, there were ancient mausoleums in the vicinity, which were home to powerful undead, and could provide a significant supply of reinforcements. The map-studying evil eagerly took notes. Ha! Szóval most az undeadekkel kell See foglalkozni. that, Tristan? My Viszont bárki armies will free me. Go on, you undead! Knock them down! Eat their brains! I don't know, just do something. A temple with a sacrificial pit would need to be built before the merciless evil's undead creatures could summon more minions. Quickly, the construction-obsessed evil set about doing just that. Aha. Jó. Ezeknek nem is kell kaja egyébként. With a sacrifice pit. Aha. Érdekes, ezeknek nem kell kaja. Érdekes. Kettes szinten kezdünk, igen. Azért kérnek Zsuzsót. Azért na. Itt a frakciók kapcsán kell frissíteni a dolgokat, úgy lesz plusz. Az ellátottságukat úgy kell növelni, hogy akkor jó legyen. Érdekes, hogy csak úgy nem lehet növelni a számukon. Nagyon érdekes. Megint egy jókora mapot kaptunk egyébként. Most elsőlegesen graveyardra kell eljutnunk, és a között is ilyen különlegesebb helyekre, szóval itt ezeket kell begyűjtenünk. Ez lesz valószínűleg az első itt. Közben meg itt felégetünk egy falut. Csak azért, mert jó kedv. Igen, itt egy. Itt van átkötés? Nincs. Jó, akkor itt ezt az egy falut felégetjük, közben kettőt itt. Itt van-e valami védelmi eszköz? Oh. Nem, itt van. Ja, az kicsit messzebb van, persze. Ja. A teljes mértékű messze, sokkal messzebb van, ja. Jó, akkor itt ezt majd megcsináljuk itt. Igen. Aha, következő kiásás itt. Tudunk... Ugye van szerencsére még Zsozsó, úgyhogy kifogyunk, nem lesz ebből akkora kebaszocska. De mire van szükségük a élőhalottaknak? Mondjuk jó kérdés. Nem hiszem, hogy két csirkékre nekik is. Mert már van és nem sztrájkolnak. Erre fel is lehet.
mindjárt megvannak. És akkor most építhetjük ezt. Ó, drága azért. Sacrificial. The frivolous evil had erected a temple. From now on, light could be stored there, which would greatly enhance the ode to grave-wearing evil's undead armies. Hát azt is tegyük már be. Payday! Creatures are collecting their pay. Itt jönnek majd be az ellenségek. Úgy kéne majd kialakítani itt akkor a helyzetet, hogy ne legyen ebből nagy gebasz. Aha. Mondjuk errefelé még áshatunk. Megnézve, hogy mi van itt erre. Ah. It seems your creatures don't even dare to leave the underground, Talia. But they are not safe there either. Forward, men! Destroy the dungeon in the underground! Már jönnek is. Érdekes. Kicsit gyorsan jönnek, azért most ezt meg kell jegyeznem. Kicsit gyorsítok a goblinokon. Ki kéne fejleszteni a trappeket is, csak hát azért... Más is kéne hagyni pénzt. Igaz, itt nem tudunk semmit se költeni. Úgyhogy jó. Csináljuk meg ezt itt. Treppekkel kapcsolatban pedig próbáljunk meg valamit itt alkotni. Már most lehetőleg. Csak alkatrész kérnek kurvára. Ezt össze kell rakni elsőnek. Jó. Építkezzünk, építkezzünk. Lehívni mi a becséket? Nem tudok. Aha. Legalább találtunk zsozsót. Igaz, itt ez már tele van, úgyhogy kéne csinálni még egy treasure-it. Enemies have entered the dungeon. Aha. Jó. Megoldjuk. Egyelőre. Vagy nem. Jó. Hoppá, elnézést. Jaj, nem akartam ezt. Növekszik az XP. Nincs egy nagy sebzésük sajnos. A tukikáknak.
Ja. Aha. Értem. Jó. Építsünk még egy treasure roomot, én azt mondom. Egy 6x5-öset. Az a kurva lassan gyűlik össze itt, de most már szerintem meg lesz. Aha. The sacrificial evil had a temple built complete with a sacrificial pit. The greedy-looking black maw with its dark void seemed to be eagerly awaiting offerings. Presumably, the evil spirits would reward each sacrifice with some soothing blight. The experimental evil set about testing this theorem. One of the undead creatures that had fallen in battle had gone to rest in the graveyard, only to rise again after some time had passed. The merciless the Wilhelm scream, a little snob disappeared. It seemed as if the sacrificial pit would belch satedly, were it not simply an inanimate object. Nem mondod. The sacrificial evil had sacrificed enough things for the time being. It was time to go on the offensive. És akkor goblinok újra termelődnek? Vagy nem? Strengthened by the captured blight, one of the undead creatures was able to summon a minion to its side. Huh. The extravagant evil was satisfied to note that its undead were able to use blight and minions to maximize the number of creatures that could be used carelessly. Nice. És hogy tudom növelni a méreteiket? Ha. Hmm. 1002-be kerül egy. Jó. És akkor így most ide beépül még 2, 3. Cuccos. Jó. Rendben, akkor ezzel a mennyiséggel szerintem induljunk el. Jobb opciót nem látok rá, mert nem túl erős egységekről beszélünk most. Szóval így ja. Aha. Aha. Hát esenek az első graveyardhoz kéne szerintem eljutni. Valahogy. Én azt mondom. Azaz. A szupportív egységgel elsőnek, és utána következő meg az erősebb melee karakterek.
Graveyarddal érjük el a 2-es szintet? Várjál. Igen. Aha. Hát az még kell, még 55 ilyen plusz tudsz. Úgyhogy azt összeszedjük akkor. Megpróbáljuk minél előbb. Aha. Sajnos nincsenek autóhírem. The colorful clothes-wearing evil had discovered a dungeon gate in the underground. Apparently, this was one of the 3 lost burial chambers. All that was needed to benefit from it was to open the burial chamber, presumably with a few firm blows. Azért nincs ilyen nagyon sok ellenség itt egyelőre. Most kapunk valami extra egységet. The gruesome evil welcomed a Bone Lord into its ranks. Not only could this mighty swordsman dish it out and take it, but could also summon skeletal mages as minions. This was apparently the final resting place of the legendary mercenary army, the Scallywag Ragtags. The pragmatic evil was bound to an idea as to what it could do with the undead found there. The zombie-like evil had unleashed powerful undead forces. The use of these powers meant each of its undead creatures could both move faster and summon an additional minion to its side. Each additional burial chamber would provide 1 additional minion. Durva. A graveyardot meg akkor fel tudjuk építeni. Mint fejleszteni tudjuk. Nem? Azaz. És ezt kéne már 3-asra fölfejleszteni. Következőnek. Wow, és vannak új lényeink is. Azaz. Most akkor jöjjünk ide-vissza. És ott menjünk neki ott a cuccoknak. Várja, itt van még valami, nem? Vagy nincs? Ja, vagy van itt egy másik út is. Wow. Értem. Wow. Jó. Oké. Azok is jöjjenek már itt vissza. Az kemény. Jó. Oké. Visszaértek. Jöhetünk akkor itt. Errefele. Mert itt van 2 falucska is. Kapják. De így sem masszív a damage, nem baj. Nem baj, nem baj. Lényeg, hogy alakulnak a dolgok. Így. Azaz. Igen, és akkor itt át tudunk jönni a következő településhez is. Simán. És ez nagyon jó. Itt ezeket romboljuk szét, és akkor tudunk szerintem közben fejleszteni.
A francba. Erre ezt nem sejtettem, hogy ilyen is van itt. Remélem senki sem. Egy meghalt sajnos. Azaz. Nem baj, itt a többség már szinteződik szerencsére rendesen. Ja, és akkor visszamegy, és akkor lefekszik, és akkor újra élet. Értem. Jó. Ja! Bocsánat, én azt hittem, hogy itt körbe lehet menni. De nem. Nem baj, itt ezt üssük szét közben. Jók vagyunk. Van már 16 dobozunk, az teljesen jó. És azzal lehet már csinálni csapdákat is. Laphangon. Ott jönnek is már. Azzal szerzünk pontokat is, úgyhogy jó lesz. És közben visszatermelődtek a gomblinok is. Ó, már mennek is a... Enemies have entered the dungeon. Mindjárt kiűzzük őket, nézzük ugye. It's payday. Megy el szerencsére, mint én Börhörnek az ágybeszarás. Úgy. Jó. Köszönöm szépen. F2, és akkor itt megyünk tovább. Szerintem... le tudunk jönni erre a településre. Azt megcsináljuk. Ja, itt még elsőnek itt ezt. Úgy. Anyád. Powerful undead forces allowed additional minions to rise from their graves. Nem durva ez a képesség egyébként. Ja, azt öljétek már meg. Banyek. Szia, kacsa! Szia! Jó overwatchozást kívánok, hello! Azaz. Szevasz, villager! Menjen ezerrel. Oké. Nem kell ezt a szerencsétlent bántani.
Azaz. Jövünk itt visszafelé. Undead forces roamed around. Additional minions now stood available. Gyerünk, gyerünk. Mindjárt megvan a 3-as szín. Azaz. Nem brutál. Kiszopajazza az életet! Gyorsan meg leszünk már ezzel. Pályával nem, az még idő. De most megvan a research szerencsére. Úgyhogy... azaz. Igen. Jó. Tudunk még csinálni, ugye? Payday. Jó. Már mennek is, nem? A drágák, úgyhogy kell csinálnunk. Enemies have entered the dungeon. Ilyen nincs elég sosunk. Hát akkor gyorsan kell mozogni. Ide vissza gyorsan. Impossible volt ez. Ez szopó. Messze vannak még. Your gold vein is nearly exhausted. Jó, jó, jó. Értem én. Mindjárt majd még keresek. Wow, addig ki tudok ásni. Azt a kurva helyen. Heroes are stealing your gold. Anyát picsátok a... Beszarsz. Azaz. Na, ott születik ugye mindjárt a vámpírunk. De szerencsére megjavult a helyzet. Azaz. Jó. Miből kéne még gyártanunk egyébként? Még egy. Haladunk. Haladunk, kérem szépen.
Úgy. Jöjjünk erre. Bal fölülre menjünk föl. És lehetőleg minél előbb, mielőtt odaérnének a következőre. Azért azt megcsináljuk. Jó lenne. Oh. The poking around evil had discovered another burial chamber. Na. Gyorsan meg leszünk. This tomb was dedicated to the archers of the Scallywag Ragtags. Legend has it that they could miss a barn door even at 10 meters. Their corpses would certainly be put to good use by the self-sacrificing evil. Ez az. Ding dong! It's payday! Aha! Újabb rés nyílt itt. Nagyon durva. Erre felé lenne még meg annyi zsozsó? Lehetséges, nézzük meg. Jó. Azaz. Most egész jó kis hadsereg már összejött. Mehetünk erre tovább itt a falu felé. Powerful undead foes allowed additional minions to rise from their graves. Úgy. Anyád ilyen messziről támad? Belszarás. Nagyon keményen nyomja. Úgy. Már mennek be a tucba. Nincs bortálunk sajnos. Jönni kell vissza. Mi? Ezek tovább mentek? Hát akkor itt kéne tovább menni. Várjál? Ott át tudunk jönni, és akkor lehet, hogy előbb megcsináljuk onnét a dolgot. Valószínűleg, sőt biztos, hogy az jó lesz. Kapjátok top time. Azaz. Jövünk erre fele. Remélem, hogy nincs már nagy ellenállás. Most érnek be mindjárt a
dungeonben. The achievement accumulating evil have now discovered the third burial chamber as well. Yep. Enemies have entered the dungeon. Yep, tudom. Gyorsan leromboljuk, aztán átugrunk. The remains found here were those of the alchemists of the Scallywag Ragtags, who considered arsenic to be a refreshing mouth gel. These corpses would prove perfect vessels for mindless zombies. Nyomjátok! Nyomjátok! Jaj, nehogy elpusztuljon, baszki, akkor matyi a faszkapó. Ez van szerencsére most. Na. Jaj, de jó vagy. Csináljunk. Még egy ilyet. Azaz. Jó. F2. Itt is most már megjelentek. Ezzel már simán végigmegyünk. Payday! Creatures are collecting their pay. Igen. Azaz. Jöhetünk erre tovább. Van még itt egy falucska. Azt felégetjük. Vagy nem? Lehet, hogy nem. Durrán kapják. My armies are getting closer, little brother. Want to go ahead and pick out a nice tombstone? Not that you need it when I put your head on the spear. We Huh. do not need to further elaborate on your misdeeds, sister. My armies are not yet defeated, and the hero's courage is unbroken. The courage may be unbroken, but the spine. The resurrected evil accelerating undead forces. Additional minions. Nagyon durva. Üdvözlöm bárki jött. Gyertek The tupicáim. vile stench of the undead is still coming ever closer. Forward, faithful! Destroy that vermin! Problems, brother mine? Is that the sweat of fear I can see on your brow? This reminds me of when you were going to ask Chelsea Chubby Cheeks to prom. That's not the point here. And she dumped you because she wanted to take her dog for a walk instead. Ha. Megy az égetés. Cikizgetés. Enemies Biztos. have entered the dungeon. Jó, hát ezt remélem előbb már befejezzük, mint hogy most ott komoly károkat okozna ott a dungeonben bárki is. Építettem volna most egy pár csapdát, na mindegy. Powerful undead forces are now Free! Free at last! Come on, let's beat them, fry them up, smear them on our toast. The sovereign evil had freed Talia from the clutches of her stepbrother. Pity, really. I found it quite pleasant not to have someone constantly interrupting me. Huh. I will ignore your insolence for now.
but only because I have to deal with that damn Tristan. The step in stepbrother is going to be an architectural statement when I'm done with him. Lost in her rant, Talia had missed the fact that her stepbrother Tristan had meanwhile made a run for it. What? That cowardly, dishonest, disgusting! Na, ez most csak 37 perc volt, hála jó Istennek. Mit kellett volna is csinálni? Ja, még sacrifice-olni. Talia had been rescued from the clutches of her stepbrother Tristan by the absolute evil. This seemed a bit surprising as, after all, Talia had accidentally caused its demise only one cutscene earlier. Only cutscene earlier. But the disembodied essence of the irritated evil was restless due to its lack of physical form. It needed help finding a new body. In such cases, less competent personnel were also called upon. Talia was extremely grateful to have been freed from the cage after 3 long missions. Finding a new body for the absolute evil seemed a small price to pay. Szóval most az a feladat, hogy akkor testet találjunk a abszolút High up level-en. on the 4th highest peak in the world, Mount Snotmore resided the venerable Council of Little Snots. These wise beings were the ones who would know what would constitute a new, adequate vessel for the absolute evil. All Talia had to do was reach the peak. A trifle, really, but unfortunately, her stupid stepbrother and his oversized army stood between her and her goal. Otherwise, however, it would have been so easy that even a group of gluttonous hobbits could have managed it. Hobbitska! Nice! Bad elves go everywhere. Talia had been freed from the clutches of good. Before she could start her journey to the Council of Little Snots, however, she had to first gather strength. Jó van. Aha. Cheap skills. Na. De én azt mondom, hogy legyen már ennyi ebből a játékocskából. Szerintem holnap ezt folytatom. Holnap folytatom, de lehet, hogy valami másba is belekezdek, nem tudom még pontosan. De megizzadtam, elnézést. Úgyhogy, ja. Szombaton és vasárnap nem tudom, hogy lesz-e stream. Szombaton délelőtt lehet, hogy lesz. Holnap biztos lesz. Nem hiszem, hogy túl későn. Ilyen kora délutáni időszakban. Az most ilyen késő délutánra sikerült ilyen 5 órától. Elpróbálok holnap korábban neki kezdeni, meg akkor szombaton is, hogy ne legyen ebből baj. Mert délután megyek el majd városba. Úgyhogy, ja. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm a részvételt mindenkinek. További szép estét kívánok. Szerintem elmegyünk rédelni valahova. Mindjárt nézem, hogy hova. Nem is tudom, hova menjünk. Szeretnétek valahova rédelni? Hülye vagyok. Gondoltok valahova? Vagy hagyjuk? Most nagyon nem látok senkit se. Számomra. Na jó van. Na jó. Akkor legyen már egy ennyi elég. További szép estét kívánok mindenkinek. Szavaztok. Halabaló. Halabaló.